Na sziasztok! Itt vagyunk egy újabb videóban, ahol ez egy Scrapmanic videó lesz, amiben be fogom mutatni az építményeimet. Hát nem az összes építményemet fogom bemutatni, ugyanis akkor nagyon hosszú lenne ez a videó, ugyanis már eléggé sokat építettem, viszonylag. De azért a nagy részét megpróbálom bemutatni. És hát akkor kezdődjék is ez a videó. Szerintem először kezdhetnénk a vonatokkal. Ez a kisvasút, erről sokat nem szeretnék mesélni, igazából egy kisvasút. Gőzmozdonnyal, meg kocsikkal. Nem nagyon érdekes. Viszont itt van, nem, egy teljes gőzmozdony szerelvény, amit az előző videóban csináltam meg. Vagyis hát nem a gőzmozdonyt, hanem csak hozzá a kocsikat. Ez tud igazából előre menni, hátra menni, meg föl lehet kapcsolni a lámpáit. Úgyhogy ebből a sínből kitalálhattátok már, hogy lesznek itt bizony modos építmények is. Egyik ez a retro stílusú dízelmozdony, amit ezt is én építettem, a TKP Train modot és a New Legend modot használva. Ide így tudunk beszállni, hogyha ide ránézünk, itt egy ülés van, és így tudunk ide beszállni. Igen. Egyessel föl tudjuk kapcsolni a lámpáit, és hát ez is igazából megy előre, megy hátra, így nagyjából semmi különleges. Annyi talán, hogy szerintem nagyon jól néz ki. Ezt egyébként tegnap fejeztem be, tegnap késő este. Ezen a Nohabon már régen befejeztem, de emlékszem, nagyon sokat dolgoztam rajta, és hát szerintem a végeredmény is eléggé szép lett azért. Szerintem hasonlít az eredetire. Talán itt az elejénél a festés az nem pont ugyanolyan, de hát nem tudtam megcsinálni máshogy. Mert hát ugye nincsen annál részletesebb festés. Ide így is úgy lehet beszállni, hogy egy ilyen ülésbe beszállunk az ajtónál. Ezt is itt kidolgoztam belülről is. És hát ez előre menni nem tud, meg hátra menni, vagyis tud, csak mert itt vannak ilyen deraillerek, vagy anti-deraillerek, amik azért szolgálnak ugye, hogy ne sikoljon ki. És hát ennek itt félblokkosnak kéne lennie, csak ezt is tegnap késő este vettem észre, mert csak akkor már, igen, tehát ezt is tegnap este vettem észre, csak akkor már nagyon nem volt kedvem kicserélni, és ezért csináltam hozzá még régebben, hogyha megtalálom, hol kell beszállni, egy olyan változatot, ami nem színes, hanem csak ilyen sima, és ezzel így lehet menni. Szerintem egész jó. Van még egy dízel mozdonyom. Ez hát nem is tudom milyen. Igazából nem mintáztam nagyon semmiről. De azért szerintem egész jól néz ki ez is. Csak ide lerakom is, láttassátok. Ez a vonat egyébként nagyon gyorsan tud menni. Most ezen a sínen nem tudom nagyon bemutatni.
de megpróbálom azért, milyen gyors. Igen, eléggé gyors. Hogyha azt hinnétek, hogy ennyi lenne a vonatokból, akkor itt építettem még egy modern villanymozdonyt is, ami kicsit úgy néz ki, mint a Taurus mozdony, de nem ugyanaz. Ennek van módos változata is, az ez. Meg van nem módos változata is, ami talán, nem is tudom, Shihuhu néven van elmentve? Igen. Ennek ugyebár rendes kerekei vannak, meg nincs is ilyen logó az elején. Vagy kettessel, meg egyessel föl lehet nyitni az áramszedőt, 3-as az ajtó, és akkor nyilván 4-es a lámpát. Ez is eléggé gyors mutató, így tud lenni. Egyébként a múltkori videóban keletkezett mikrofon problémára még mindig nem tudtam, szóval még mindig nem tudtam megoldani, pedig már néztem YouTube tutoriált is, meg mindent, meg tényleg mindenki megkérdeztem, aki valaha látott vágóprogramot. Na mindegy. Ezután, hát meg kéne keresni a következő építményt. Szerintem lehetne egy off-road kocsi, ami hát eléggé érdekesen van kialakítva. Láthatjátok itt a motorján is, hogy ez fagganokból van megcsinálva. Na, így kell ide beszállni. És hát megy előre, megy hátra. Ez igazából nem csinál semmit ez a kocsi, csak így vonatkoztam, aztán megépítettem. Következő építmény az egy tank akar lenni, méghozzá egy PZH 2000. Ez is okos. A New Legend módot és a Canon Spec-et használtam hozzá. Ez is szerintem azért egészen jól néz ki. Következő építmény az egy traktor. Ez igazából semmi különös nincsen rajta, csak egy szimpla traktor. Egyessel föl lehet kapcsolni a lámpáját, kettes, az pedig dugga. Csak most direkt lealakítottam a játékot azért, hogy a hangomat jobban lehessen hallani, és ezért nem halljuk a dudát. Ugye? Szerintem, hát egész jól néz ki, semmi különös nincsen. Következő egy autó lenne, egy ilyen családi autó. Itt minden ajtót hozzá a mellette lévő üléssel föl lehet kinyitni. És ja, ez igazából azért építettem ezt az autót, mert most már hát 4 ismerősöm is scrapmanikozik, és hogyha esetleg be akarnának szállni, vagy hogyha együtt akarunk elmenni valahová, akkor ide bőven beférnek, ugyanis ez 4 személyes ez az autó. Következő építmény az egy BZ-mod lenne, ugyebár sokan biztos Piroska néven ismeritek.
Ez egy... Hát szerintem nem kell elmondanom mi, ugyanis mindenki ismeri szerintem. Egyessel be lehet csukni, vagy egyessel inkább úgy mondom kezelni lehet a baloldali ajtókat, és ilyenkor egyébként kinyílik ott egy ilyen kis lépcső is, hogy könnyebben föl lehessen szállni. Kettessel ugyanez csak a jobb oldalon, első hátsó ajtó, hármas az a lámpák, és akkor ilyenkor ugyebár a hátsó lámpák pirosan világítanak, első lámpák pedig fehéren. Négyes pedig a tetőn is láthatjátok, hogy a dudát kezeli. Hát ez a vonat, ez nagyon-nagyon gyors, és igazából így van megoldva a kanyarodása. Ez sem módos, ez a vonat se. Ja, és hát eléggé könnyen föl lehet vele burulni. Tehát ez egy hátránya van. Meg igen, néha egy picikén valós. De amúgy ugyanúgy, mint a Nohabnál meg annál a dízelmozdonynál, itt sem nagyon a rendszerre mentem, hanem sokkal inkább a kinézetére, hogy minél jobban nézzen ki. Következő, következő, mármint, hát ez már szerintem az utolsó is. Az egy DHL-es kamion akar lenni. Ide megyünk, ki tudjuk nyitni az ajtaját, ami egyébként indokolatlanul akadozik. Vagyis akadozni szokott. Így, kettes az a duda, hármas lámpát, négyes pedig ez az extra világítás. Itt elől szép kis sávorszázat. És ebben is van. Ó, hát nem is ez az utolsó építményem. Tudom már mi ez. De az nem az utolsó lesz. Következő és egyben már tényleg legutolsó építményem az egy retro csuklós Ikarus busz, egy Ikarus 280, ami hát szerintem azért eléggé hasonlít az eredetire. Itt tudunk beszállni ezen a pislikon. Itt csak a vezetőszékébe tudunk beszállni. Egyessel ki lehet nyitni mind a 4 ajtót, és ez ugyebár így nyílik, mint az eredetiben. Kettes pedig a lámpát. Na és most jön a varázslat, ezt figyeljétek. Nem nyomok meg semmi gombot, de hogyha megnyomom az A-t vagy a D-t, elkezd magától indexelni, és így villózik is. Ezen a rendszeren nem gondolkodtam annyit, és hát azért gondolkodtam rajta bőven, de amikor így kitaláltam, meg láttam, hogy meg is valósult, akkor én nagyon örültem. Igazából rendszerben ennyi különlegességet nyújt ez a busz, viszont itt a belsejében is van azért egy-két dolog. Itt a vezetőnél van ilyen jegylyukasztó, meg minden, és hát itt belül is azért eléggé sok szék elfér, valamint itt van egy poroltó. Ki tudjuk nyitni az ajtókat, innen is. És igazából ennyi ez a busz, így néz ki a rendszer. Na szóval ez a videó ennyi is lett volna. Lájkoljátok be, hogyha tetszett, és iratkozzatok fel a csatornára, hogyha még szeretnétek ilyen Scrapmanicos per Minecraftos tartalmakat látni.
valamint még esetleg más játékokat is. Sziasztok!